Az élet úgy suhan el, ahogy a hegyek a háttérben. Egy nap arra ébredünk, hogy nem tudjuk, hogyan kerültünk oda. Gondolkozunk, vajon meddig alhattunk? Hol voltunk addig? És minden idegen, minden más, mint az utolsó ébredéskor volt. Évek teltek el, és múlnak ugyanúgy, és hirtelen belénk nyilal a felismerés, hogy egyszer meghalunk. És akkor döntünk. Tovább alszunk annak reményében, hogy a következő ébredésig minden rendbe jön és boldogok leszünk. Vagy ébren maradunk, hogy megküzdjünk a kellemetlen környezettel. Hogy létrehozzunk valamit, bármit, amit szerethetünk. Ellenszélben születtem. Hurrikánokat neveztek el rólam. Ha elrejtőzünk a halál elől, az élet elől rejtőzünk. A nevem Emily. A nevem Emily. Azt mondják, aznap változott meg az életed. Jól van, csak így tovább. Minden rendben lesz. Megállt az idő. Megszűnt a külvilág. Csak a szoba létezett, és a feleséged. És én. És akkor tudtad, hogy apa lettél. És nem tudtál semmit. Azt mondtad, mintha ürességbe bámultál volna. És tettél egy lépést. És minden, amit elolvastál, minden út, minden gondolat, ugyanarra a tényre vezetett. Hogy van egy lányod, és nem tudtál semmit. Anya csendes embernek tartott, és a születésem utáni évben még halkabb lettél. Mindig otthon ültél, sosem mondtad miért. Napokig a dolgozószobádba zárkózva. Nem tudom miért. Majd egy este, Nem is értem. teljesen váratlanul, Nem, teljesen természetes. megszólaltál. Élő vagy holt? Van, aki úgy tesz, mintha már legalább 100 éve élne. És tudná, hogy még 100 évig él. Magára csatolja a páncélját, de a szemében ott a félelem. Meséltél arról, amit az elmúlt években olvastál. Arról, milyen apának lenni. Arról, milyen volt az óceánban úszni gyerekkorodban. Úgy meséltél, ahogy soha azelőtt. Anya szerint olyan volt, mintha életet adtál volna magadnak. Mindenkinek elmondtad, hogy van egy új tanárod, akitől az élet legfontosabb leckéit kapod. Én voltam a tanárod, te pedig az enyém. Furának csúfoltak. Az vagy. Csak könyvet olvastam. Akkor is. Gyere ide. Olvasd el.
Furcsa, olyan dolog, ami vagy természetfeletti, vagy szokatlan. Ezt is. Az óangol eredeti jelentése végzett sors, a sors irányításának képessége. Így van. És? És? Ezt ők nem tudják. De te már igen. Ilyen volt veled beszélgetni. A világ új és kicsi, nagy és tágas volt. A szívem pedig gyorsan vert, de csak mert éltem. Tanítani kezdtél egy helyi iskolában. Hogyan hagyjuk figyelmen kívül a tényt, hogy élünk? Életet alapfokon. Vakon követjük a mások által kijelölt utat. És a legnagyobb tragédia az, hogy hiszünk a hazugságban. Hogy örökké élünk majd és sosem halunk meg, de minden út végén ott a halál. És ha mások által kijelölt úton haladunk, úgy érünk a végére, hogy közben nem is éltünk. Azt tanítottad nekik, éljenek, ússzanak, küzdjenek, szeressenek. De csak akkor figyeltek fel rád, mikor a szexről kezdtél beszélni. Azt mondtad, az emberek nem szeretkeznek eleget, hogy drága nyaralások helyett foglaljon mindenki szobát egy hotelben és szeretkezzen. Igen! Ezek vagyunk! Gyerünk! És mielőtt bárki kimondta volna, hogy fenyegeted a közrendet, már késő volt. Sikerrel jártál. A közvélemény imádott. De a java még csak aztán jött. Azt tanultuk, hogy bújjunk el a halál elől, egymás elől. Sokféle időtöltést találtunk. Figyelünk, készülünk, tervezzük, hogyan éljük az életünket, ha majd készen állunk. Készen állnak. Figyelem! A mai napon Emily is csatlakozik az osztályhoz. Ha megkérlek, mondanál magadról néhány szót, Emily? Vagy nem? Akkor ülj le. Itt minden utca végtelen, de egy sem vezet a tengerhez. Mintha örökké tartanának, de nem vezetnek a tengerhez. Leúszom a mélységbe. Egészen mélyre. Le a mélységbe. Megfulladok ezeken az utcákon. Akkor hamarosan újabb meglepetés éri majd. Jöjjön. Mutatok valamit, kövessen kérem. Steve és June egész jó nevelőszülők. Ismertem rosszabbakat. Tudom, June akarta, hogy fogadjanak örökbe. Minden áldott nap tönkretesz. A kedvességével, a csevegésével, a sosem szűnő élénkségével. A ház minden nap megtelik elvárással, hogy boldog legyek, mintha ünnepelnénk. Tiszta törülközőt. Köszönöm. A végén már a plafonig ér, és én fulladni kezdek. Ő más lány. Beleszerettem egy táncosba. Fényjátékként pörgött a levegőben. Ahogy néztem, mindentől elszakadtam, mégis mindent tisztábban érzékeltem, mint valaha. A táncától forróság és érzések öntöttek el.
És ez hazáig így maradt. Anya azt hitte, megbetegedtem. A fáradtságtól vagy a hidegtől. De szerelmes voltam. Semmi, drágám. Biztosan megjön majd. Elkésem. Boldog szülinapot. Nagyszerű. Apa, akkor... Voltak más lányok, de egy sem olyan, mint ő. Boldogan elvesztem volna sápadt bőre pórusai között. Aki tért már áramütés, tudja, miről beszélek. Az egész test szívvé válik és megáll. Egyszerre élünk és vagyunk halottak. Ilyen érzés volt. Mit számít, hogy többé nem tündököl? Az a fény eltűnt a szemem elől. Az óra vissza sose jő. Mikor nyílt a virág, pompázott a mező. Nem szomorkodunk, az ad erőt, ami megmarad. Füzeteket! Csendesen! Elemezzétek a művet a következő szempontok alapján. Hangulat, stílus, versforma. Talán nem érted a feladatot? De igen. Akkor mi a probléma? Nem, semmi. Azt hiszed, mert új vagy, rád nem vonatkoznak a szabályok? Te különleges elbánást érdemelsz, mint egy kis óvodás hercegnő? Nem. Hát akkor. Nem akarom megtenni, amit kért. Ó, akkor talán azt nem érted, hogy amit te egy kérésnek gondolsz, valójában parancs. Nem. Nekem csupán nem kötelességem követni a parancsait. Nem ezt tanítják itt, a szabad akaratot? Tudja, hogy ne váljunk nácivá. Szóval te ilyen nagy okos vagy? Nem akarok verset elemezni. Miért nem? Mert ha elemzünk valamit, megöljük. Akkor talán világosíts meg minket, hogy közelítsünk a szöveghez. Wordsworth itt a szexről beszél. Szexről a fűben egy olyan lánnyal, aki az első lehetett neki. És viszont. Még csak nem is utal a szexre. Egy francia lánnyal feküdt le, Annette Vallonnal, aki egy seborvos lánya volt, és egy törvénytelen lányuk született, Anne Caroline. Halálosan szerelmes volt, de úgy szégyelte a tettét, hogy elhagyta a lányt és a kicsit. A bűntudata miatt többé soha nem ért nyíltan a témáról. Csupán természeti utalások által. Mit számít, hogy többé nem tündököl? Az a fény eltűnt a szemem elől. Az óra vissza sose jő, mikor nyílt a virág, pompázott a mező. Nem szomorkodunk. Az ad erőt, ami megmarad. Szerelmes volt, de a kor erkölcse miatt elhagyta őt és a lányukat. És többé nem is látta őket. Normális vagy? Ne piszkáld már! Ne foglalkozz velük Nem csak. szorulok segítségre, kösz!
Mikor anya meghalt, magával vitte a fényt. Azt mondták, már egy másik helyen van. Jobb helyen. De tudtam, hogy ez nem igaz. Mindig tudta, hol vagyok. Bárhol is jártam a házban. De most sehol sem éreztem. Azt mondták, egy másik helyen van, de akkor én is vele lettem volna. Sehol sem volt. És már senki sem tudta, hol vagyok. Ha víz alatt grimaszolunk, az hangos, de sírni nem tudunk. Néha azért hallom, mint egy hurrikán, egy víz alatti szélvihar, mint a zene. Mindig hangosan hallgatták a zenét, ha nem voltam ott. Azt mondták, megfiatalítja őket. Apa mindenét, az órai jegyzeteit, a lefirkált gondolatait a csomagtartóban hordta. Az ütközés után az egész fehér zajjal borította be az utat. Minden, ami aggasztott, minden, amitől féltél, megszűnt. Egy pillanat alatt. És valami sokkal rosszabb vette át a helyét, amit elképzelni sem tudtál. Én otthon voltam. Vártam őket. A születésnapom volt. Mi történt veled? Jól vagy? Oh. Nem tudsz úszni? Nem tudsz. Mi az ördögöt műveltél? Miért ugrasz bele, hogyha nem tudsz úszni? Mi van veled? Szülinapom van. Az Istenit, menj ki, mára végeztél. Délés. Na jó, gyerekek, folytassátok. Szia. Osztálytársak vagyunk. Már mondtam, hogy nem kell segítség. Tudom, de szomorúnak tűntél, ezért követtelek. És ezt neked vettem, mert szeretném, ha vidámabb lennél. Akkor gyere be. Oké. Mert szülinapod van, nem igaz? Hű, féltem, hogy csak viccelsz, vagy ugye nem tiltja a vallásod az ilyesmit? Én nem ismerlek valami jól, és nem tudtam, hogy mit vehetnék, ezért olyat hoztam, amit szeretek. Steinbeck, érik a gyümölcs. Már olvastad? Igen. Egy régi könyv. Az. A nagyi szerint a régi jobb, mert őrzi a kezek emlékét. Az övé volt, és tőle kaptam. Hogy hívnak? Arden. Boldog szülinapot! Nem tetszik.
Akkor majd találkozunk. Baszki. Komolyan nem tudom, mit akart. Csak beszél össze-vissza, tök hülye. Nyilván mindig ezt csinálja. Nem százasak azért. Most már el kell, jó? Tudod, amikor... Oké. Mit csináltok a hétvégén? Még nem tudom. Én is csak nemrég költöztem ide, szóval tavaly jöttünk. Én félig ír vagyok, a nagyim, ő ír, ahogy az apám is. Nyilvánvaló, a fia. Egy TK-ban dolgozom. Ó, Szóval, szeretsz úszni? Itt lakom. szép ház. Az. Nem jössz be egy kicsit? Viszlát holnap. Oké. Szia. Szia, Emily! Még mindig semmi. Miért mosolygunk a fényképeken? Mert mindent elfelejtünk. Azt, amit addig éreztünk, csak mert azt mondják, mosolyogjunk. Szeretettel, apa. Aludj, angyalarcú. Nem vagyok álmos. Tudom. Azért csak hunyd le a szemed. Jól van. Itt maradsz velem, Igen, amíg elalszom. amíg elalszol. Itt leszek, amikor felébredsz. Ez meg mi? Nem hanem egyes. Azt írja, könnyen elkalandozik. Jó, de a tanár egy hülye... Ne felesülj az anyáddal! Törődj kevesebbet a munkáddal. És az őrült nagyanyáddal. Este jövök. Hozz a táskádat, megyünk. Jó, kutya. Arden itt van? Igen. Pillanat. Szia. Szia, beszélhetnénk egy kicsit? Igen, persze. A múltkor azt mondtad, hogy segíteni akarsz. Igen, persze. Mi történt? Elmegyek. Elmész? Most. Apám elmegyógyintézetben van, anyám meghalt a születésnapomon. Ezért voltam fura, amikor eljöttél hozzánk. Ezt azért mondom el, mert csak téged ismerlek a városban, és bízom benned, azt nem tudom miért. Apám havonta egyszer, és a szülinapomon írt, de nem jött levél, és aggódom. Ezért éjszakra megyek, hogy kihozzam abból a dili házból, de egyedül nem megy. Segíts nekem.
De hogyha segítesz, akkor most kell mennünk, mert ha nem vagyok ott reggelire, a nevelőszüleim hívják a hatóságot, muszáj nekik, és szóval addig el kell tűnnöm. Szóval ez a helyzet. Mennünk kell. Segítesz? Én... Mindegy. Viccelsz velem? Ha pofont Ugyan már, kaptál, hagyd nem ezt oldott meg félre! semmit. Most meg mit csinálsz? Hát, elmegyek. Nem felejtesz el valamit? Lelépek. Hozd azt a kurva táskádat is, ülj a kocsiba! Különben mi lesz? Megütsz? Hm? Mert ha igen, akkor most üss le. Follow you down to the red tree. As the arrows flick through the hollow reed. Will you wait for me there until someone comes to carry me down? So follow me down. Follow me down. Csendes lány. Nem igazán. Hogyha belekezd. És most elszöktök? Nem. Azaz nem hiszem. Én csak segítek neki valamiben. Az jó. Bárki képes elszökni. Apád folyton azt csinálja. Egyenruhában nem mehettek el. Lebuktok. A nagyapád ebben az öltönyben kért meg, az Empire State Building tetején. Akkor volt rajta utoljára. Azt mondta, megtette a kötelességét. Nem vihetem el, Nagyi. Miért? Nagyapád már a föld alatt van. Vedd fel. Segíts! Voilà! Rajta. Hűj be. Kényelmes. Úgysem indul. Próbáld meg. Vigyáztam rá, és a tank is tele van. A nagyapád tanította, ha egyszer menekülnöm kellene. Tele a csomagtartó. Aj, köszönöm. Kösz, Nagyi. Sok sikert. Sok sikert.
Egész menő az apód. Köszi. Nem mehetnénk gyorsabban? Nem. Rossz felé mész. Nem, ez nem igaz. Most Az arra megyünk. autópályán megyünk. Nem, azt nem. Itt sosem érünk oda. De igen. Ráadásul egy darabban. Lemerült. És a tiéd? Nekem nincs. Enyém a kék, tiéd a fehér. Mi? Kocsi. Egy. Közd, de nem. Felőlem. Északra hajts. Sajnálom anyukádat. Köszi. És mi a helyzet az apáddal? Apa író. Menő. Ja, menő. Nem igazán. Nem. És hol laktatok? Gyakran költöztünk. Sok iskolába jártam. Végül apa inkább kivett. Azt mondta, felesleges. Egyfolytában utaztunk. Dedikálások, előadások. Anyáról nem beszéltünk. Apa mindig is csak a pillanatnak élt. Feladta a múltját. De éjjelente hallottam. A munkája megszállottja lett. Nem aludt. Alig evett. Napokon át. Mániájává vált, hogy molekuláris szinten semmi különbség nincs az ember és egy fűszál között. Kísértette az elképzelés. Gyakran mondta, hogy nincsenek korlátok. A lényeg, hogy úgy éljünk, hogy úgy érezzük, mintha élnénk. És ő úgy élt. Jó reggelt! Minden nap egyre tovább ment. Na. A szomszédok telefon. Többen jelentették, hogy szokatlanul viselkedik. Aztán elkezdtek üzengetni. Dilis. Így hát visszaüzentünk nekik. Egy tény csak vélemény kérdése. De rosszabb lett. Az nem számít, hogy én egy fűszál vagyok. Vagy ő egy fűszál. Fűszál vagyok a molekuláim miatt. Egyformák a molekuláink, és az ő molekulái, ahogy az én molekuláim, olyanok a molekuláink, mint egy fűszálé. Ugyanaz, mind ugyanaz. Ő is ugyanaz. Ő egy. Ő még egyben van. Ő egyben van. Én szétestem. Szétesett és csak leveg, szétesett. Én most én becsavarodtam, mert minden a molekulák egyben vannak, ugyanazok, ugyanolyan. Apa! Egy városi botrány volt a végállomás. Azt mondta, hogy boldog. Hogy megfejtette a mindenség titkát.
Mert az élet és a halál összekapcsolódik, és elengedheti anyát, szabadon engedheti. De az emberek másképp látták. Egy távoli rokonunk írta alá a papírt. Beutaló. Ne, apa! Apa! Ne menj, apa! Kérlek, ne menj! Hadd köszönjek el a lányomtól. Ne menj, kérlek! Figyelj! Semmi nem választhat el, érted? Sem ezek itt, senki és semmi. Tudod miért? Mert bennünk van a tenger, ugye? Nézd! Ne aggódj! Ne aggódj, gyönyörű kislányom. Csak ne feledd, hogy ki vagy. Rendben? Ne feledd, ki vagy. Az én kis Dilisem, ugye? Az én kis fura lányom. Ne! Nyugalom. Semmi baj, semmi baj. Nyugalom. Ő az apám! Minden rendben lesz. Gyere vissza! Szükségem van rád! Eleinte látogattam, de egyre csak távolodott tőlem. Ki sem ment a szobából, és nem szólított a nevemen. Emily az anyám neve. Végül azt mondták, a látogatás nagyon felzaklatja, mert az anyámra emlékeztetem. És idő kell neki. Csúcs. Szóval mi lett veled? Először a családnál maradtam. A nagybátyámhoz kerültem. Volt egy fia. Pár évvel idősebb nálam. Unokatesom. Olvasta apa könyveit, és gondolta, próbáljuk ki gyakorlatban is. Elég rossz vége lett. Utána eltűnt a családom. De bárhová kerültem, apa mindig írt. A végén csak töredékeket, de akkor is írt. De most semmit nem küldött. Van egy haverom, a bátyja meghalt, és most a családja rámásolja az arcát az összes új családi képre. És nem értem, miért mondtam ezt, csak... Sosem hallottam ilyen fura dolgot. Ja. When I'm with you alone, I keep complete control. I wanna tell you how I feel, and when it comes to it, I don't. And all of that's about to change. The truth is buried in my veins. Deep down I let the feeling grow, and now I'll spell it out in bold. No hideaway, no hideaway, just words I wanna say, words I gotta say. Így nem lehet aludni. Ó, várj! A csomagtartó! És mi a terved? Bemegyek apához, te felhajtást csapsz, közben kihozom. Ennyi? Igen. Hát, és ha nem engednek be hozzá? Muszáj nekik, a lánya vagyok. De ha most nincs... jól? Jól van.
amikor az apám még tanult. Szóval szerette a könyveket. Más sem csinált. Könyvekkel feküdt és azokkal ébredt. Egy nap munkát kapott egy nagy könyváruházban. Azt mondta, nagyon örült. Szagolgatta a könyveket. Úgy imádta őket, egy új könyv illata, az volt a kedvence. Egyik nap aztán leküldték a raktárba. Lement az áruátvételhez, ahol az új könyveket hozták raklapokon. Több ezer volt. És mindegyiken 100 számra ugyanaz a könyv, hatalmas, színes tömbökben, és ő pedig... Azt mondta, olyan volt, mint egy hatalmas, kirakós játék. És néhány nappal később felmondott. Azóta nem tud ugyanúgy tekinteni egy könyvre. Elképzeli a nagy papírvágót a könyvek között. Elveszett a dolog varázsa. Mintha egy gyárban lett volna. Azóta nem olvas semmit. Ez szomorú. Igen. Az, tudom, sajnálom, nem értem, hogy miért meséltem el. Reggeli. Egy tényvélemény kérdése. Ez nem igaz. De igaz. A tény az csak tény. És honnan vannak a tények? Azok csak vannak, ilyen a világ, egy boltban sétálunk. Tény. Nem, ez a te véleményed. Lehet, hogy nem boltban vagyunk, lehet, hogy nem is létezem. 1 meg 1 az 2. Figyelj, mindent, amit ténynek nevezel, egy csapat ember talált ki egyszer, mikor összeültek és megbeszélték, mi legyen. A tények is változnak, az emberi gondolkodással, a föld lapos, a föld gömbölyű, ők nem tehetnek róla, hogy tényekben akarnak hinni. De egy a miénkkel egyező vélemény nélkül, ami lehet egy űrlényé, sosem tudjuk meg, hogy igazunk volt-e bármiben. És ha lenne is űrlényünk, az is csak 2 vélemény. Attól, hogy egy tény vélemény, még lehet pontos. Általában mindaz. De mikor elfelejtjük, hogy mind csak jól átgondolt vélemény, akkor csinálunk hülyeséget, például egy atombombát. Hiszen a tény az tény. Megcsináltuk, hogy bizonyítsunk vele. A tények csak egyszerű kifogások. Holnap fel kell a nap. Ez tény? Nem, ez is vélemény. Egy emberi vélemény. Most éppen az enyém. És azt is mondom, ez jó vélemény, hiszen szerintem holnap is fel kell a nap. De vajon az én véleményem nélkül is nem fel tudom. kell? Én nem tudom, Emily. Teljesen becsavarodom a szövegelésettől. Azt akarod, hogy mondjam ki, hogy... Nem tudom. Most boldog vagy? Hogy? Melletted hülyének érzem magam. Sajnálom. Ez a legszebb bók, amit valaha kaptam. Csak a virágot kérjük. Ne nézz vissza, csak gyere. Csak természetesen. Természetes vagyok. Jó, most fuss, futás! Megállni! Hajts! Hajts! Menj! Mindjárt! Várjál! Ez mi a szar volt? Mi? Azt mondtad, hogy reggelizzünk. Igen, de fizessük ki, mint a normális emberek. Hoztam pénzt. Van pénzem, tessék! Az benzinre kell. Amúgy is mi a normális? Ha azt akarod, hogy tényleg segítsek, ne legyél ilyen! Oké.
Tudnom kell, mi a terv, tudnom kell, mire kész... Oké. Nem oké, Emily, ez nem volt oké! Tudom, hogy neked nehéz. Honnan tudnád a tökéletes életeddel és szüleiddel? A világon semmit nem tudsz a családomról. Nem kérdezted, szóval nem tudhatod. Nem csak neked vannak gondjaid, és csak mert elmerültél a dühödben. Én nem vagyok bábú. Tudom. Te sem tudsz mindent. Tudom. Sajnálom. Semmi baj. Kösz, hogy eljöttél velem. Szívesen. Hol vagyunk? Figyelj, nem tudom, mire gondolsz, hogy mi lesz majd köztünk, de felejtsd el, magadtól jöttél el. Nem tartozom semmivel. Nem tartozol semmivel. Enyém a kék. Az enyém... Egy. Az enyém... Komolyan? Csaló. Ó, basszus. Francba. Eltévedtél? Nem. Nem. Jogosítvány? Van... Azt a büdös. Parancsolsz? Sajnos otthon van. Otthon hagytam. Értem. Várj egy kicsit. Indíts! Gyerünk! Mi? Tudira bevisz minket. Nyugodj meg, csak megy és Nem, és csak ellenőrizd azt hiszed, valamit. elenged? Igen, nem tettünk semmi rosszat. De elszöktünk és kaját loptunk. Arden, kérlek, látnom kell apámat. Beszélek vele. Közbiztos úr, megtaláltam! Viszlát! Kölykök. Szomorúság rejtőzik az országban. Ott van a városok utcáin. A mezők fái között. Hiába próbáljuk elrejteni. I'd like a flat white day of pale skies and a real kiss. Inside an old house by the seaside, you can take off my blouse. But take it from me, I'm a disorderly, and you'd be off better writing someone else your love letter, 'cause I'm always on the road. Éjjel halok. Te folyton csak ennél.
Nem ismerős a táj. Régen jártam erre. Bocsánat, de ezt értenem kellett volna. Megtaláljuk. Milyen a családod? Átlagos. Az átlagos balhésat jelent. Néha elfelejtem, hogy milyen gázosak. Tényleg furcsa. Jó lenne tudni, meddig tart majd kinőnöm őket. Vagy már elvesztem. Totál eltévedtünk. Már jártam itt. Lehajthatsz a partra. Kiskoromban mindig lejöttünk. Oké. Túl közel van a víz! Mi? Túl közel vagyunk a vízhez, nem látod? Nagyszerű. De szerintem megoldom. Nyugodj meg, nem lesz semmi gond. Jó? Figyelj! Szerinted menni fog? Zseni vagy! Várj meg! Emeld meg! Jó, csak bújj ki onnan. Nincs meg az alja? Hm? Nincs meg az alja, hogy az aljára tegyük? Hát nem tudom. Nézd! Ha? Kérem a laposabb rudat. Ezt ismered? Na végeztél már? Vagy túl nagy a koton? Semmi gond. Nyugi. Nézzétek ezt a köcsög majmot. Szóval végeztél? Más is kipróbálhatja. Tűnjetek el. A nagy menő. Nekem mondod, hogy tűnjek el? Igen, csak tűnj el és... Én nem akarok bunyózni. Hé, jól vagy? Te nyálas kis pöcs. Na, húzás! Mondtam, hogy ez egy köcsög!
lovagod elhúzott. De mi ezért még elszórakozhatunk. Tűnj el! Oin! Oin! Mi van? Oin! Hé, öreg, gyere ki! Mi van? Állj fel! Jól vagy? Igen. Nem igazi Stukker. Ez a nagyapámé volt. A polgárháborúban. Tudod te, hogy miről beszélek, te? Sötét, hülye bunkó! Ne, Arden! Utálom a fajtádat. Most pedig tűnj el! Takarodj! Nyomás! Oké, húzás, gyerünk! Ez teljesen hülye! Vadállat! Reggeli? The wind changed first day that you came through. Cut the corn, washed it clean. Everything that's ever gone before is like a blur, and it's all because of you. And now I find the city's like a stranger to me. I once was fooled by Cadillacs and honey. Now no one feels like you, and I like you, I like you, and I like you. Oh, 'cause even though the flower fades, something takes its place. Marching band or a sunny day, pretty eyes or a pretty face. And in the forest I made my home, lay down on hard and ancient stone. And if my heart should somehow stop, I'd hang on too long, sure not to let. Ott van. A régi épület. Látom a személyzetet. Oké, James Bond. Mi a terv? Életedben féld az Istent.
Azt hiszem, egy kicsit eltévedtem. Apám szobáját keresem, azt hittem erre lesz. Hogy hívják, drága? Robert, igen. És téged? Emily, igen. 114-es, fel a lépcsőn, balra végig. Köszönöm. Hé, hagyja apa, ez veszélyes! Apa? Emily? Ő hol van? Elment. Mi az, hogy elment? Néhány napja távozott. Dr. Golding, én vagyok az intézmény igazgatója. Hol van az apám? Ígyunk egy teát az irodámban. A barátod is csatlakozhat, ha megunta a játszadozást. Gyakran érzem úgy, hogy a világ kifordult magából, és a legjózanabb embereket küldik ide. Ismered Platont? Volt egy nagyszerű elképzelése, a barlang hasonlat. Sok-sok ember egy barlang sötét mélyén ül, és a falon táncoló árnyékokat bámulják. Láncok kötik őket a székeikhez. Számukra az árnyékok jelentik a valóságot. Nézd, látod, leláncolt emberek az árnyakat figyelik, úgy, mint egy moziban. De az egyik a láncok ellen feszül. Kiszabadul, és kimászik a napfényre. Áll a fényben, és megvilágosodik. Itt véget is érhetne a története, de ő újra leereszkedik a barlangba, az árnyékok közé, hogy felszabadítson mindenkit. Ő, aki látta a fényt, de ahelyett, hogy abban fürödne, visszatér, hogy segítsen. Ő Platon szerint a filozófus. Ő nem más, mint az apád. A gond csak az, hogy miközben másokat vezet a fényre, a filozófus megvakul a fénylő nap ragyogásától. Vagy a bánat elmossa a valóság és az illúziók közötti határt. Az apám nem őrült. Ez a hely sok embernek szolgál menedékül. Búvóhely ez a világ elől, és ez nem szégyen. De apa nem rejtőzött. Maguk zárták el. Emily, apád önként vonult be ide. Hazudik. Miért hazudnék? Én ott voltam, mikor elvitték. Igen, nos, Robert eleinte ellenkezett, de egy hónapnyi megfigyelés után úgy döntött, hogy inkább az intézetben marad. Emily, meg kell értened. Ne emilizzen! Nem is ismer! Nem tartunk itt épp elmélyűeket akaratuk ellenére. Van, hogy megtörik valaki. Akár az apánk is. Hé! Mi a baj? Az apád? Hol van? Menjünk innen.
Szóval elment? De hová? Tudom, hol van. House always wins, so don't cry, cry down like water, down like sand. Got to try, 'cause I am an old dog. This is a new trick. I won't look down, down at you. These are the punches that we roll with. This is the shit. Kié ez a hely? A nagyapámé volt. Itt töltöttük a nyarakat. Telente néha megdagad a fa. Segíts! Apáé. Szerintem gyújtsunk tüzet. Mi lesz, ha nem jön el? Eljön. Végül is miért jöttél velem? Csak hogy bedughasd a kezed a pólóm alá? Nem vagyok hülye. Ismerem az embereket. Tényleg ezt hiszed? Hazudnak. Elhagynak. Nem tudom, miért vagyunk itt. Hazamehetünk. De te sem tudod, ugye? Nem. Ezt megint csak nem fogom fel. Nem hazug mindenki. Van, aki segít is. És tudod mit? Én sem tudom, miért vagyok itt. Figyelj a tűzre! Arden! Arden! Gyere vissza! Apa! Szia! Téged kerestelek. Elmentem, érted? Beszéltem dr. Goldinggal. Miért nem mondtad el? Mert személyesen akartam.
Hagytad, hogy azt higgyem. Éveken át. Idegenekkel hagytál. Tudom. Nem várom el, hogy megbocsássak. Rossz hatással voltam rád. Az Te kellettél! 14 voltam! Azt mondtad, semmi sem választhat el. És elhagytál. És most? Most már jobban vagy? Nem tudom, mi vagyok. Én csak... Tudtam, hogy itt az idő. Én téged kerestelek. Miért? Miért most? Nem tudom. Nem tudod. Nem tudod? Akkor meg ki az Atya Úristen tudja? Vicc az egész. Kár volt erre pazarolnom az időmet. Leúszom a mélységbe. Egészen mélyre. Le a mélységbe. Leúszom a mélységbe. Bennem van a tenger. Fogal kemény, tartalak! Itt vagyok. Semmi már. Megúsztam. Jó van. Megőrültél? Neked elment az eszed? Jól vagyok. Halálra rémítettél. Te kérted, hogy segítsek. Nekem fontos, hogy mi van veled. You went to sea for the day. You wanted to know what to say when he's asked what he done in the past to someone that he loved endlessly. Now she's gone. So is he. Nem megyek vissza a házba.
Jó, ha gondolod. Bármikor mehetünk. Köszi, hogy elkísértél. Szívesen. Gyere. Mutasd be az apádnak. Apa, ő Arden. Arden, ő az apám. Jó napot. Ő a fiúm. Én átöltözöm. Ülj le. Jó. Találtam kávét, felmelegítettem. Anyái. Igen. Kérhetek egy inget, vagy valamit? Igen, persze. Az emeleten jobbra van egy szekrény, megtalálod. Joan remek nő. Gyakran ír, hogy tudja, mi van veled. Mostanában aggódik, érted? Azért kerestelek meg, hogy bocsánatot kérjek tőled. Mindenért. És most már itt vagyok. Ha elfogadsz. És egy dolog biztos. Bolond vagyok. És szeretlek. Ez két dolog. Én is szeretlek. Jó reggelt. Jó reggelt. Jól aludtál? Uh-huh. Kávét? Kérek, köszönöm. Köszi. Nem voltam túl jó apa, ugye? Még van időd. Én is éppen erre gondoltam ma reggel. Igen.
Akkor mit szeretnél? Visszamegyek Junehoz. Te maradj itt. Írj egy könyvet. Nem rossz ötlet. Van is egy címem. Déli házi kalandok. Elolvasnám. Itt bármikor meglátogathatsz. Amikor csak akarsz. Eljövök. June aggódni fog majd értem. Igen. Hol van a szerelmed? Kávét hoz nekem. Akit ért már áramütés, tudja, miről beszélek. Szomorúság rejtőzik az országban. Ott van a városok utcáin. A mezők fái között. Hiába próbáljuk elrejteni. Mert félünk a ténytől, hogy elveszítjük a szeretteinket, hogy egyedül maradunk. Emily! De egy tény csak vélemény kérdése, és a vélemény változhat. Gyere! Az élet úgy suhan el, ahogy a hegyek a háttérben. Egy nap arra ébredünk, hogy nem tudjuk, hogyan kerültünk oda. Gondolkozzunk, hol voltunk addig, mit keresünk ott. És minden idegen, minden más, mint az utolsó ébredéskor volt. És mosolygunk a fényképeken, mert boldogok vagyunk. És a hang, amit hallunk, a saját hangunk. I'll wait up to see if you're alright. And I have waited in the darkness for my whole life. See, the funny thing about it is I have never wasted time, and I have never thought about it, but I have lied. And I'm trying to do my best, but you might never notice. And I'm standing like a stag beside a tree, and it's pounding in my head, I simply can't control it. But I hope your love, it comes as guaranteed. It's you alone, it's you alone. Magyar hangok. Kántor Kitti, Barát István, Tarján Péter, András Kati, Károly Lili, Barbinek Péter,
Orosz Anna, Péter Richard, Haberman Lívia, Farkas Zita, Köves Dóra. Magyar szöveg Laki Mihály. A versrészlet Ferenc Győző fordítása. Hangmérnök Fék György. Vágó Kajdácsi Brigitta. Gyártásvezető Kincses Tamás. Szinkronrendező Mester Ágnes. A szinkront az HBO megbízásából a Mafilm Audio Kft. Készítette. And I'm trying to do my best, but you might never notice when I'm standing like a stag beside a tree. And it's pounding in my head, I simply can't control it. And I hope your love, it comes as guaranteed. 'Cause it's you alone, it's you alone, it's you alone. It's you alone, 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 it's you